Mi a körbevevő fény? Magamra vonom, hogyha akarom ezt azzal a feltétellel, hogy meghozom az első megszorítást magamon, hogy megszorítom az egómat, az adakozás feltételt elfogadva, hiszen ez az adakozás és a szeretet fénye. Hogyha vonzódom fel, akkor az rám ragyog. Hogyha vonzódom, hogy megszerezek-e magam számára, akkor épp ellenkezőleg, akkor rám ragyog a sötétségével távolról. Tehát minden az én vágyamon múlik, hiszen a fényesztélyes nyugalomban van, és ebben a fénynek a tengerében élek. Ebből az következik, hogy minden csak is az én hajlamomon, szándékomon múlik. Hogyha én arra szándékozom, hogy magam fele megyek, akkor a fény megfelelően működik sötétséggel. Hogyha magamon kívül akarok kerülni mások irányába, akkor a fény ennek megfelelően működik fény alakjában. Ez jelenti azt, hogy a fény az lehet az élet víze, vagy a halál mérge. A fény önmagában az nem csinál semmit, ez állandó. Mi nem értjük, hogy ez olyan, mint egy törvény, egy abszolút vas törvény. Minden csak is rajtam múlik. Ezért van az, hogy nekem állandóan óvakodnom kell, meg kell vizsgálnom a tudatosságomat, állandóan meg kell vizsgálnom, milyen szándéka vagyok belsőleg, hogy hogyan befolyásolom a fényt, aminek a tengerében élek. Mivel az egyszerűen, mint hogy van egy bizonyos kard, amely képes megölni engem, vagy oxigén, ami életet ad nekem. A kettő az egyik közül, és én tudom változtatni így vagy úgy az én szándékom alapján, vagy a kard, ami megöl engem, vagy pedig oxigén, ami életet ad. De arra kell gondolni, hogy van egy cselekedet, a fény csak cselekszik rajtam, ez nem helyes. A fény az önmagában nem cselekszik. Ez akkor eltávolítja az én erőfeszítésem, a munkát, amit nekem kell csinálni. Azt hiszik, oké, várok, ameddig a fény befolyásol engem. Ilyen nincsen. Hogyha én azt mondom, hogy én majd várok, akkor azt jelenti, hogy várok a csapásokra, hogy dolgoznak rajtam és felébresztenek. Én nem várhatok semmi pozitívra. Nekem kell cselekednem, kiváltanom. Pozitív csak akkor történik, hogyha én egy korrekt módon sóvárgok, korrekt módon fordulok a fényhez.